Privyet! Sziasztok! Ebben a leckében a Cirill ABC-t fogjuk megtanulni. Olyan fontos pontokat érintünk, mint a kiejtés, a lágyítások, illetve a memorizálás szempontjából fontos csoportosítás. Itt láthatjátok a teljes ABC-t. Mindegyik betűhöz hozzárendeltem egy gyakran használatos szót, hogy egyből a szókincsünket is fejlesszük. A sárgával jelölt részek mutatják az egyes betű kiejtését. De hogy biztosak lehessünk most, felolvasom az ABC-t, illetve a betűkhöz tartozó szavakat is. A. Autóbusz. B. Banán. V. Велосипед. G. Грибы. D. Диван. Е. Еда. Ё. Ёлка. З. Замок. Ж. Жилет. И. Икра. Е. Йогурт. К. Корона. Л. Лист. М. Мышь. Н. Ножницы. О. Облако. П. Помидор. Р. Робот. С. Стул. Т. Топор. У. Утка. Ф. Фонарь. Х. Холодильник. Ц. Цыпленок. Ч. Часы. Ш. Шарик. Щ. Щетка. Látsák el, ezzel később foglalkozunk. Ö. Kemény el. Ему. Ю. Юбка. Я. Яблоко. Itt a bekeretezett részben látjátok azokat a betűket, amelyek lágyítanak. Mit is jelent ez? Ugye a magyar nyelven is van lágyítónk, azaz Y. Ez azt jelenti, hogy bizonyos betűk mellett használva az eredeti betűt megváltoztatja. Tehát például a T mellett áll egy Y, ugye T-t kapunk. Nos, ugyanígy funkcionálnak ezek a betűk is. A je, a jó, az i, a látságjel, a jú és a já. Tehát, hogyha ezek követik a betűnket, akkor azok lágyulni fognak, de nem mindegyik. Itt láthatjuk azt a 4 betűt, amelyek lágyulnak. Ezek a lágyulók, a D, a L, az N és a T. Tehát, ha bármelyik mögött egy lágyító van, akkor a D-ből G lesz, az L-ből Ly lesz, az N-ből Ny lesz, a T-ből pedig Ty. Itt láthatjuk őket egyben. Tehát, ahogy például a D-nél is látjuk a példa, ugye D, és mögötte van egy I, akkor nem úgy ejtjük, hogy diván, hanem gyiván. Ezek nagyon fontos dolgok, erre oda kell figyelni. Vagy az L-nél is ott van az I betű, list, ugye? Nem úgy ejtjük, hogy list, hanem list. Következő pontunk a csoportosítás. Ez annyiban fog segíteni nekünk, hogy könnyebben meg tudjuk jegyezni a betűket. 3 csoportot különböztetünk meg. Az elsőbe tartoznak azok a betűk, amik úgy néznek ki, mint a latin betűink, és úgy is ejtjük őket. Ilyen az A, a K, az M, az O és a T. A második csoportba tartoznak azok a betűk, amik úgy néznek ki, mint a mi latin betűink, de máshogy funkcionálnak, tehát máshogy ejtjük ki őket. Ilyen a V, a J, az N, az R, az S és az U. A harmadik nagy-nagy csoportunk pedig azok a betűk, amelyek abszolút Cirill betűk. Ugye a B, a G, a D, a J, a Z, a Z, I, J, L, P, F, H, C, C, S, S, látságjel, Ö, keményjel, E, J és a J. Ezeket általában
valami olyan dologgal szoktam összekapcsolni a tanítványaim számára, amiről könnyebben meg tudják őket jegyezni. Ugye a B az azért alapból is hasonlít a B-re, csak kicsit a formája más. Ugye a G az olyan, mint egy fél T. A D az olyan, mint egy házikó, ugye? D, mint dom, ugye oroszul az házat jelent. A jó, ugye ez a pontos E, a Z az úgy néz ki, mint egy hármas, a Z az olyan pedig, mint hogyha egy összenyomott bogár lenne, ugye oroszul pedig a bogár, az pedig zsuk. Az E betűnél szoktam azt mondani, hogy olyan, mint egy lábas P, ugye, mert a P az úgy néz ki, mint a P, aminek lába van, az pedig az L. De találhatunk saját magunk számára is olyan asszociációkat, amiben könnyebben meg tudjuk őket jegyezni. Remélem hasznos volt ez a lecke számotokra, és hamarosan találkozunk. Sziasztok, paká!